mozi ünnepről? Hát, mind a ketten mondjátok. Hát Jó. én a Facebookról, ő meg tőlem. Aha. Nem is. Én mondtam legelőször, hogy jöjjünk el a sugármoziba, még mikor a Galaxis őrzőjét néztük. Hát jó, de az... Jó, akkor a Facebookon. Hallhattatok a mozi ünnepről? Hát ugye én mondtam a haveromnak, hogy van mozi ünnep, viszont én ugye a neten tájékozottam. Neten. Facebookon vagy a Sugármozi honlapján? Én szoktam nézni a Sugármozi weboldalát, tehát ott szoktam így mindig utána nézni a moziműsornak, és akkor ott találtam. Szóval a mozi ünnepről nem hallott. Nem hallottam a mozi ünnepről, véletlenül vagyok itt. Aha, és mit néz meg? A Csillagok között? csillagok között, Hú, igen. az egy nagyon jó választás. Remélem.